Már régóta meg akartam ismerni. Vesper sokat mesélt magáról. Ha ő nem lesz öngyilkos, megszerzem magát is. Ki a megbízója? Egyet tudnia kell rólunk. Mindenütt van emberünk. Megbíztam magában. Azt mondta, nem érdekli a bosszú. Csak a feladatom számít. Elvakítja a dű. Nem látja a tettei következményeit. Azt hiszem, ideje visszavonulnia. Engem nem kell féltenie. Nem mehet ki az országból. Tiltsák le az útleveleit. Kapják el. Mennyi időm lesz? 30 másodperc. Az élet gyorsan eltelik. A Kvantum csendje. November 6-ától a mozikban.